Pohács Katalin vagyok, és az alkalmazott grafika szak első évét most fejeztem be. Ebben az évben foglalkoztunk a műanyagkarccal és az önarcképpel, és ezek a munkák voltak a legérdekesebbek szerintem. Az extibrisem az érdekes abból a szempontból, hogy ugye egy olyan képnek kellett lenni, ami úgy illik hozzám, és ez a saját fotón volt, amikor épp mosolgok, és így el van butítva az egész, és ez olyan érdekes, pozitív-negatív játék, és még rajta van az Exlibris felirat és a nevem. Szerrán Ágnes vagyok, és sikeresen elvégeztem az első évfolyamat fotós szakon. Egy nagyon kedvelt képem az kint is lesz a terítéken, az egy gomba, amelynek a lemezkéi vannak lemakrózva, és olyan technikával készült, hogy egyszerűen csak egy kit objektívet megfordítottam, és éppen lefotóztam. Csomos Mária vagyok, alkalmazott fotográfus szakon. Az első évet most végeztem el. Most kezdtem el ezt az egészet csinálni, ezelőtt semmilyen művészeti tevékenységet nem folytattam, semmilyen szinten. És minden együtt nagyon jó volt, most nagyon örülök, hogy megismerhettem. A feladat egy képsorozat volt, egy időbeni változás bemutatása, akármilyen módon. Én egy paprika feldarabolását választottam, amihez én magam rajzoltam különböző gépeket és embereket, akik mint egy építkezésen, illetve bontáson lebontják a paprikát. Eredeti ötlet egy narancsnak a feldarabolása volt, csak a gépem sajnos nem volt alkalmas olyan szép makró felvételekre, ezért egy nagyobb, nem olyan összetett zöldséget választottam. Haskó Viktornak hívnak, és az első véget elvégeztem a grafikai szakon. Elég lusta vagyok, de ezt majd az éven most ezen változtatni akarok, szóval. Tudni fogok, igen, szerintem. Szoboszlai Luca vagyok, és sikeresen elvégeztem a díszlet és jelmeztervezés szak első évét. Én legszívesebben textil munkákat végzek, úgyhogy én főleg jelmeztervezéssel szeretek foglalkozni. Kaptunk két képet, két a 20-as évek Amerikájából van, illetve a másik az a 40-es évekből, és teljesen fel kell építeni a személyeknek a személyiségét, nevüket, életüket, ki kell találni a teljes történetüket, jelmezeket hozzátervezni, tehát hogy hiteles legyen a színpadon. Elek József vagyok, alkalmazott grafikára járok, és az első évet sikeresen elvégeztem. Amit én sikeresebbnek tartok, az a CD borítós kép. Szerintem az elég jól sikerült, és tükrözi az én zenei világomat is. És próbáltam úgy megcsinálni a feladatot, hogy ezt tényleg oda tegyem. Nálam nem fér meg külön az egyik, külön a másik, hanem muszáj. Tehát, hogyha a zenehallgatás van, akkor csak úgy tudok koncentrálni 100%-osan, mert abból merítek ihletet. A művészet? Szerintem az valami olyasmi lehet, ami kifejezi önmagunkat, ami megvalósításra késztet minket az életben, ami motivál minket, amitől jól érezzük magunkat. A művészet szerintem gondolataink kifejezése kézügyesség által. Szerintem mi a művészet? Szerintem ez sima kiteljesedés az egész. Az ember megvalósítsa önmagát, ahogy gondolja, és ahogy jónak látja. Ez bármilyen őrült módszerrel, bárhogy kielheti magából az ember. A lényeg az, hogy figyelemfelkeltés legyen az emberről, beszéljenek és foglalkozzanak vele. A művészet? Ez egy nagyon jó dolog. Minden. Minden a művészet. Az élet maga. Hát furcsa dolog mindenféleképpen, mert manapság azért, mert mindenre rá lehet húzni, hogy művészet, tehát ezért mondom azt, hogy érdekes, viszont abból a szempontból is érdekes, hogy jó új dolgokat megtanulni ilyen szempontból, rájönni a saját tehetségemre, hogy végül is nem vagyok teljesen béna az ilyen jellegű dolgokhoz. Minden fotó egy érték, mivel emberi kés csinálja. Szerintem ez válasz, mint a művészetre. A művészet? Alkotás. Számomra
bármi, nem csak hogy rajzolok, és tényleg a szobroktól kezdve, hanem például a főzésbe is lehet művészien alkotni. Tényleg, hát én az alkotást nevezem, az számomra a művészet. Hát, hogyha valaki a szívőből csinálja a dolgokat, akkor ez tükröződik a munkáján, szerintem. Nagyon tetszik, hogy mindent közösségbe csinálunk. Tehát nem csak az, hogy bejövünk és megkapjuk a feladatot, végzünk az iskolával és megyünk haza, hanem itt egy közösség az egész. Szerettem ezt, hogy szabadon lehetett bármit csinálni. Ennél jobb szerintem nincsen arra, hogy a saját stílusodat kifejleszd. Különleges színű az iskolánk, ilyen narancssárga, és ettől általában mindig jobb kedvem van, vagy nem a megszokott. Szeretek ide járni, nincs házi rend, ez nem kéne. Teljesen más hangulat, más szellemiség, más környezet, ez az, ami leginkább így megmaradt bennem. Ilyesfajta közvetlenséget nem igazán tapasztaltam máshol. Vidám és egyedi iskola. Szerintem ez egy nagyon jó iskola. Szeretek ide járni.